A kovászos kenyérnél nyilván van egy kísérletező fázis, amikor megnézem azt, hogy mi van, ha tovább hagyom bent a hűtőben, mi van, ha tovább hagyom kint az asztalon, mi van, ha 4-szer hajtom, mi van, ha 3-szor hajtom, de aztán beáll egy olyan receptúra, amit azt gondolok, hogy nekem ez egy ilyen tökéletes kenyér az én ízlésemnek, és ezzel tudok dolgozni. Akkor viszont gondolkozunk el azon, hogy tudunk egy olyan időkaput és technológiai feltételt biztosítani annak a dolognak, amit el akarunk készíteni, mert ha ez nincsen meg, akkor utána csalódások sorozata lesz. Na hát hogyan is készül egy kovászos kenyér? Nyilván van egy receptúra, amit elkezdenek követni, általában autolízissel kezdődik, ott ugye összekeverik a lisztet a vízzel, azt hagyják állni, hogy a sikerszálak, tehát valójában ezek a fehérjék hidratálódjanak és rugalmassá váljanak. Utána keverik hozzá csak a sót és a kovászt, ezt utána kidagasztják. Addig dagasztjuk, míg egy ilyen kicsit fényesebb, elasztikusabb tésztát nem kapunk. Utána ezt vagy az van, hogy egy olyan mennyiség van, amit át tudunk rakni egy ilyen érlelő ládába, vagy pedig az van, nyilván fel kell osztani, hogy sokkal nagyobb a mennyiség. És utána elkezdődik egy hajtogatási folyamat, nagyjából fél óránként, és akkor ilyenkor történik az, hogy ezeket a sikerszálakat elkezdik ugye megnyújtani benne, hogy minél rugalmasabb legyen az a tészta, és közben levegőt is zárunk közé, tehát elkezdjük kidolgozni ezt a tésztát hajtogatással. Ez nagyjából 3-4-szer ismétlődik, magát a tésztát utána kiborítjuk egy nagy faasztalra, amin felosztjuk a súlyának megfelelően, felgömbölyítjük, itt egy utolsó feszítés történik. Ezt szintén legalább egy fél órát pihentetjük, mert ugye ilyenkor mindig az van, hogy megpróbáljuk a végső feszültségig elvinni a tésztában lévő fehérjéket, és utána idővel ezek megint csak elengedik magukat, tehát nyúlnak tovább ezek a fehérje szálak, és a végső formázást, amikor megkapja, utána kerül szakajtóba, amit utána egy kontrollált körülmények között, általában hűtőkamrában, vagy nagy kelesztőkamrában, vagy érlelőkamrában, inkább így mondanám, mert nem magas a hőmérséklet, hanem alacsony. Nagyjából ez a 6 fok környéki hőmérsékleten tartjuk ezt a kenyérformát szakajtóban. Ezt a kenyeret ugye kiborítjuk egy kis lapátra vagy vetőszerkezetre, megvágjuk. Ez azért szükséges, hogy megvágjuk, hogy utána a térfogat növekedésben segíti ez a kis vágás magát a kenyeret. Ezáltal ugye a benne lévő buborékoknak, meg mindennek lesz helye még tovább tágulni, ezáltal eléri a szép szerkezetét a sülés folyamán, ami nagyjából ez a 220 fok 40-45 perc. Igazából az egész történet ott indult, hogy a járványidőszakban, amikor be kellett zárjuk az éttermet, és nem tudtuk a vendégeinket fogadni nap mint nap az éttermünkbe, akkor ki kellett valamit gyorsan találjunk, amivel fent tudjuk tartani magunkat, a csapatot, és mindenkinek tudjuk biztosítani egy fizetést. Ezért arra az ötletre jutottunk, hogy mivel annyira ikonikussá vált menüsorban lévő kenyérfogásunk, hogy azt elkezdtük gyártani, már nagyobb mennyiségben, nagyobb kiszerelésben, és egy deliként megnyitottuk az éttermünket, berendeztük, mintha egy kis bolt lenne, és akkor a vendégek bejöhettek elvitelre megvásárolni az érlelt húsainkat, a házi vajunkat, savanyúságokat, dzsúzokat készítettünk, elkezdtünk sütiket sütni, meg persze a kenyerünket is. És törzsvendégek, akik megszokták a járványidőszak alatt, hogy hazavihették a kenyerünket, meg a termékeinket. Amikor újra nyitottunk, nyilván nagyon örültek, hogy újra jöhettek hozzánk vacsorázni, viszont panaszkodtak is, hogy megszokták, hogy haza is vihették a kenyerünket eddig, de most már nem, és követelték, hogy akkor igenis hagy lehessen venni a kenyerünkből továbbra is. És akkor így jött az ötlet, hogy megnyissuk a pékséget, elkezdjük gyártani a kenyerünket így, hogy mindenkinek elérhetővé váljon. A kovász nevelésében az a legnagyobb kihívás, hogy folyamatosan lekövetni az időjárás körülményeit, tehát a külső körülményeket, a hőmérsékletet, páratartalmat mindig folyamatosan figyelni kell, és az szerint kell folyamatosan eljárni, és az, hogy maga a kovász az egy megfelelő érési fázisban kerüljön bele a kenyérbe. Tehát ne az történjen, hogy már el van savasodva, hanem az történjen bele, hogy amikor még egy picit ilyen édeskés, de már megjelent benne a tejsav, és még van tartása. Tehát amint ezt általában úgy szokták a legegyszerűbben ellenőrizni, hogy amikor megevettetjük a kovászt, a 3-szorosára növekedett a térfogata, de hogyha magát az edénytömbben tartjuk, egy picit odaejtjük az asztalra, és nem esik össze
felére vagy harmadára, hanem megtartja ugyanúgy a térfogatát, akkor szoktuk azt mondani, hogy ez egy ilyen jó kovász, mert még nem emésztette fel a kovászban lévő tápanyagokat, és akkor még van benne bőven erő a mikroorganizmusokban, hogy magát a kenyeret is tök jól tudja utána fermentálni. Az élesztővel semmi probléma nincsen, ezt szeretném hangsúlyozni. Itt az idővel van a probléma, és az élesztő mennyiségével a tésztában. Maga a sikér az egyik legnehezebben emészthető dolog az emberi szervezet számára, és ugye, hogyha hagyunk baktériumoknak és az élesztő gombáknak arra időt, hogy bontsák ezt a fehérje hálót, akkor az ember számára is sokkal emészthetőbb lesz ez a történet. Tehát, hogyha élesztőt használunk, az nem azt jelenti, hogy csak élesztővel dolgozunk, hiszen ugyanúgy teljesabb baktériumok, meg mindenféle baktériumok ugyanúgy elkezdenek majd dolgozni benne, de nem mindegy, hogy az a tészta a megfelelő térfogatot 1 óra alatt éri el, és ott ez a fajta erjedési folyamat, vagy bontási folyamat nem kellően elégséges ahhoz, hogy nekünk ez könnyebben fogyasztható vagy emészthető legyen, akkor történik a probléma. Élesztővel ugyanúgy lehet dolgozni, hogy előtésztát készítünk belőle, majd utána ezt kavarjuk hozzá a kidolgozandó tésztához, és utána készítünk belőle valamilyen pékárút. Lásd, például a bagett is egy ilyen történet, ahol púlist készítünk, egy élesztős előtésztát, de utána magának a bagettnek, a tésztájának ugyanúgy nagyjából 12-16 óra érési folyamata van. Itt ugye mindig azzal van a probléma, hogyha bejön egy pék hajnal 3-ra, és mondjuk azt mondjuk, hogy 5 órakor ebből már kisült kenyér van. Tehát így inkább ezt mondanám, hogy az idő a probléma, és nem az élesztő vagy a vadkovász közti különbségről beszélnék inkább. Manapság sokkal tudatosabban válogatják meg a vendégek, hogy mik azok a termékek, amiket elfogyasztanak, és nem csak ész nélkül egy nagyon cukros terméket választanak feltétlen, hanem sokkal inkább próbálnak tudatosabban választani. Ez amúgy látszik is szerintem a vevőkörünkben, hogy nem arra vágynak, hogy tényleg valami nagyon gály legyen, hanem egy kiegyensúlyozott ízkombinációt szeretnének. Teljes mértékben csapatmunka egy terméknek a kifejlesztésen állunk. Igazából jön valaki egy ötlettel, hogy tök jó lenne csinálni ezt, és akkor összedugjuk a fejünket a pékekkel, hogyan lehetne ezt megvalósítani, mitől lehetne jobb ez a termék, és közösen ötletelünk, mint ahogy az étteremben is Szilárd is folyamatosan nyitott az új ötletekre a kollégáitól, pékségben is ugyanez igaz. Mindig próbálunk azért kalibrálni mindent, tehát magát nyilván a közösség is próbál ehhez úgy hozzáállni, hogy jó legyen munkaidőrendbeosztás, és mellette persze a receptúráknál is van némi változás mindig, tehát ezek ilyen pár százalékos elmozdulások ide vagy oda, az időjárás is befolyásolja ezt a dolgot. Tehát még nem mindegy az, hogy tél van, hideg van, nyilvánvalóan ez a mikroorganizmusoknak nem egy kedvező, ideális állapot, ilyenkor mondjuk az van, hogy több kovásszal dolgozunk, tehát több starter kultúra kerül a kenyérbe, hogy stabilabban tudjon működni ez a dolog ugyanabban az idősávban. Tehát mondjuk egy 12-16 órás éréshez lehet, hogy akkor 25% kovászt használunk, nem 26. Nyáron viszont ugye sokkal ideálisabb nekik a környezet, ezért kevesebb starter kultúra is elég, és így tovább. Tehát ezeket mindig végig kell gondolni, és akkor úgy kalibrálgatni. De amúgy a mostani receptúrákban már nagy részében én azt gondolom, hogy értekezünk, kipróbáljuk együtt, elmondom a véleményemet, meg hozzá is tudok tenni. Én azt gondolom, ez nagy rész csapatmunka, és nem az én fejemből kipattant teljes rendszer, hanem itt mindenki hozzá tud adni valami értékes dolgot. A liszt az nagyon befolyásolja a kenyér minőségét, hiszen minél magasabb a fejre tartalma egy lisztnek, annál erősebb tésztát tudunk készíteni. Ez a fajta jelzés, amit mi használunk, ez a BL55, BL50, BL80, BL120, stb. Ez a hamutartalmat jelenti, tehát az is egyfajta vízfelvevő képességet is jelent, de az nem a fehérjét határozza meg, tehát olyankor érdemes megfordítani a lisztnek az acskóját, és megnézni, mennyi fehérjét tartalmaz az a liszt, és mindenképpen a fehérjéből induljunk ki, mert utána azzal fogunk tudni hasznosan dolgozni, amitől egy ilyen elasztikusabb, jobb tartású tésztánk lesz. Szerintem otthon kenyérsütésbe akkor kezdjünk bele, hogyha tudjuk biztosítani rá az időt és a megfelelő körülményeket stabilan mindig. Most nem kell nagy dolgokra gondolni, tehát nyilván nem több milliós kemencékről beszélünk, vagy bármi ilyen dologról, hanem általános dolgokról. Még nem is kell több hűtőnek lenni, hanem mondjuk azt, hogy nap végére úgy tudom időzíteni a kenyérnek a
kifutását, amit kint szobajon kell dolgozni, hogy akkor este 8-ra, amikor a gyerekeket lefektettem, akkor kell bekerüljön a hűtőbe, hogy akkor teljesen háborítatlan környezetben legyen, hogy ott nem az lesz, hogy 10 fokra felmegy a hűtőmérséklet, mert kinyitottuk, bámaiszkodunk benne, vagy stb., hanem ott tudom azt, hogy ott már lezárult ez a fajta tevékenység a hűtő körül, és akkor úgy rakom be a hűtőbe. És akkor ott tényleg van egy olyan zavartalan körülmény, amiben úgy érik, hogy én azt kiszámoltam, hogy reggel 8-ra, este 8-tól reggel 8-ra, akkor az pont úgy lesz megérve, és be is tudom rakni a sütőbe. És nyilvánvalóan ne én legyek az ember, akinek el kell vinni a gyerekeket az iskolába, mondjuk például, aki süti. Ez a lokáció azért volt nekünk szuper, mert gyalog is sokkal könnyebben megközelíthető, viszont nagyon kicsike ez az üzlethelység, ezért itt nincsen alkalmunk arra, hogy itt egy üzemet kialakítsunk ebbe a helységbe, ezért minden terméket frissen reggel megkapunk a tárogatóútról, igazából egy negyed óra alatt ide is szállítják nekünk, és akkor itt eladjuk. És az a terv, hogy itt a Hattyú utcában is legyen brunchunk, tehát egy pár héten belül már itt is lesz meleg konyha, nem csak a tárogatóúton. A Hattyú utca 4-be pedig van még egy kis helységünk, amit tervezünk átalakítani egy üzemmé, csak az még a jövő zenője.